De jó, azért a teremtő jó Isten nem fagyott el bennünket. Ott valahol messze, a tejúton, a csillagösvényen, mint a szikrázna néhány csillag. Hát ezek nem is csillagok igazából, lovak fényes vértje, harcosok pajzsa villanik meg, és egyszer csak a lovak lába leír a földre, és érkezik egy sereg. Hely! Egy mesebeli, mondabeli sereg érkezik. Csaba királyfi érkezik, ahogy megígérték. Csabajban van a magyar, egyszer visszajő. Seregével nem segít. Csillagokról, porzott patkóval, lépnednek a szomorú csatatérre, ahol a magyar nemzet legjobbjai vérüket adták. Ahogy annak idején a Monda rendelte, Csaba királyfinak, harmadszülöttnek joga van visszaívni minden magyart az élők közé. Végig megy történelmek csatamezején, és lováról szállva kezdik köszönteni és kelteni a hősöket. Még szomorú mező ez. Először atyát kérték. Attila nagy király, édesatyám, te magyarok nagy királya, hős voltál, szükség van erődre, kelj fel hát! A teremtő jó Isten akaratából eljött az időd újra. Árpád, te magyarok hős vezére, szükség van rád, a teremtő jó Isten akaratából jöjj, készülj velünk a végső harcra. Szent László, lovagok királya, minden magyar harcos szentje, kelj föl, készüljetek! Készülj, Hunyadi János és Mátyás, igazságot kell tenni most, végső igazságot! Hey, nagy fejedelem Rákóczi, itt az idő, a szabadság zászlaját újra bontják, keljetek föl, hőseink voltatok! Álljatok élünkre! Hey! 48 honvédei! Hey! Doberdó, Isonzó katonái! Hey! Árpád vonalfédők! Hey! 56-os pesti srác! Hősök voltatok! Keljetek föl! Végső küzdelem következik! Hey! Te dolgos magyar férfi! Két kezeddel csak a munka volt, gyermeked alig láttad. Hős vagy te is, kelj föl, szükség van rád. Két anya, ki úgy szülted gyermekedet, hogy nem láthattad fölnőni. Kelj föl, mi hősünk vagy, végső küzdelemre küljetek velünk együtt. És lám, a múlt jelen magyarjai összegyűltek. Csaba királyfi életre keltette a magyarokat, mint. De valami nincs rendben, valami mi van már megint? Két pártra szakadhatok. Mi a baj? A teremtő jó Isten akaratából végre föltámadtak a magyarok, mint. Kezdenék újra a háborúskodást! Hát szóljatok már rájuk! Nem értem! Nem szóltok rájuk! Szóljatok már rájuk, hogy ne csinálják! Ez
és kezdik egymást igazítani. Hát kellene két vezér, aki megállítaná őket, valahogy észre téríteni a magyarokat. Már kezdik, már nem bírják. Még a többiek csak szemlélik, hogy ezek mit csinálnak. De kéne két vezér, aki megállítaná ezt az egészet. Hát magyarok, egymás méri gondjátok. Hát a teremtő jóisten most keltett fel benneteket, s már megint a régi nóta, újból és újból, a kuruc a labban, állandóan. Vajon ki fog akkor itt győzködni? Kicsit megpihentek, aztán megint kezdik újból előről. Hát ebből a végén háború lesz megint. Imádkozzunk, könyörögjük a Teremtőhöz, hogy hagyják abba. A túloldalon pedig a tűzben nem tetszik a nevet. Jöjjön már két vezér elő! Váljon útot ennek a verekedésnek! Akkor... Két vezér hátra zavarja az okvetlenkedőket! Na, ha valami két értelmes ember! Végre! Ki ez a kettő? Vajon ki ez a kettő? Kevélyen mérik egymást. Öjj, magyarok! István király és Koppány állnak egymással szemben. A két vége a magyarságnak. Szigorúan nézik egymást. Most mi lesz? Szeme tüze ég mind a kettőnek. Lovak vére for, és megölelik egymást, megértették a teremtő szavát. Vége az ezer éves átoknak, Koppány, Svajk egymás mellé állt. Na hát akkor, neki a várnak, készüljetek magyarok! Egybe a sereg végre! Jó lesz ez így, magyarok? Nem hallom! A lovassereknek először körbe kell keríteni a várat, meg ne pucoljon egy se. Na hát akkor, gyerünk jó lovasok! Előre mutassátok meg, mi az, hogy magyar! Bezárni a várat szoros gyűrűbe! A seregnek, meg a bal szárnya a seregnek együtt kíván repülni. Nem pártoskodnak végre a magyarok, középre egy jó faltörőkos beigazítanak. Ó, hát itt a falon túl már néhányan katyát megigazították valami barnával. Thank you.
bátortalanokat tekintetek. István, Vajk és Koppány. A lovas hadak élén elindulnak békeríteni a várat, hogy meg ne szabaduljon egy se közülük. De ez még nem elegendő. A múlt és a jelen magyar serege kevés egy komoly, kemény ellenséghez. Jönnie kell a legnagyobb seregnek, amely valaha létezett a földön. Az elkövetkező magyar nemzedékek serege. Hey! Szólítalak benneteket, fiatalok, ezután születendő magyarok. Jöjjetek a végső küzdelemre! Irány! Előre csatlakozzatok a sereghez! Bontsátok le! Jöjjenek még, akik hozzájuk akarnak csatlakozni, nehogy hiá legyen ez a sereg. Dobni való még van itt, elhagyták itt úgy közben, s megy a roham! Hajrá, előre magyarok! Támadás! Érkeznek a segítcsapatok, amelyek legkésnénk egy kicsit az ütközetet. Száguldoznak a gránátok! Gyerünk fel a falakra! Előre magyarok! Betörték a kaput! Fönn vannak a várfalon! Bíznak te kegyetlenül! Gyerünk, legény kék jánykák, fel a várfalakra, gyerünk! Fel a magyar zászlót újra magasra, a falra! Előre! Tartják magukat, kéne még egy kis segítség. Előre, futsatok! Ne legyetek szapolyai, gyerünk! Na és újból a magyar zászló lé! Lengessétek! Na, sikerült a várat végre elfoglalni. De vajon mi lesz a sorsa a bitorlóknak? Na, nézzük csak! Ezek már a mi embereink ott van a várfalon. És nézzétek, a kis emberek ott vannak, a harcosok nyakában. Thank you.
dicsérjük meg őket! És már kergetik, űzik, hajtják előre, ostorral az idegen nemzetséget. Faltőkoszt az útból, a vár kitart, mindegyik közülük. Nézzük, mi lesz a sorsuk, gyertek! Kinyílt a várkapu, és a győztes had kivonul. Hajrá, magyarok! Az idegen nemzetséget. Na most, megkeserülték. Ez volt az igazi fekete leves. Egyszer a magyarokat összefogva látta mindenki. S lám, a legnehezebb ellenséget is legyőzték. S nézzük, kik hajtják őket majd maguk előtt. Ostorral! Gyerekek, menjetek meg középre az ország színéhez! Futás!